Folytatnám a videót, ugye megmaradt a slime-unk, fele, töltsük bele a hátsó kerekünkbe. Na, akkor itt van a szerkiszedő. Ugyanúgy viselkedik, mint az előző. Tehát... Na, ugye megvan a telepünk, itt van, ezt szedtük ki belőle. Na, ugyebár itt a slime, fújjuk, és teltöltsük most már a hátsó kereket is. Na nézzük, mennyi? Még van. Azt mondja. Hoppá. Hoppá. Nem. Ugye nem vettem ki a kereket. Most döntés volt. Mi megy bele? Hát mi történt? Persze dőljél. Most indult. Bele. Bele. Lakon tartalmát. Kicsit nehézkes van. De valahogy megoldjuk. Na. Azt mondja, hogy ez benne van. Elméletileg. Igen. Most van benne. Slime. Igen. Jó. Benne van a slime-unk. Beraktuk a slime-t. Na,
Akkor mehet, megtörőjük és mehet vissza a szeletünk. Na, azt mondja, hogy meg is van. Akkor felpumpálom. Ránézek. Jó. Ez meg is van. Jó. Oké. Oké, akkor pörgessük meg. Jó. Oké. Benne van a slime. És akkor majd kiderül, hogy milyen lesz. Elméletileg 2 évig ad defekt mentesítést. Aztán majd látjuk. Na, akkor jók legyetek, és iratkozzatok fel. Csepi voltam. Ciao.